Hát akkor egyelőre a színpadon Olá Ibolya! Sziasztok, nézzétek a mókusomat, a Danubius Rádió. Tetszik a mikrofonom? Ja. Nekem adsz egy mikrofon? Még egyszer, sziasztok, Ibolya vagyok, nézzétek a Danubius Online-ot. Én réges-régen csak ábrándoztam róla, hogy hú, de jó lenne azért egyet megjelentetni, vagy egy jó lemezt csinálni. Nagyon-nagyon sokáig kellett érte küzdenem, és kapaszkodnom, hogy idáig eljussak, de az ember egymagában nem tudja, ehhez segítség kell. Igazából boldoggá tett az volt, hogy lementünk Tiszadogra, és azért mentünk le, hogy zenét csináljunk. Kikkel? Hogyan? Novák Péter és az együttessel. Hoztak egy pár zenecuccot, ami megfelelt ahhoz, hogy összeállítsunk zeneanyagokat, és későbbiekben azért fel tudjunk menni a stúdióba is fel lehessen venni. Két fő ember, akit a lemezen megemlítette, az Pressel Gábor és Novák Péter. Köztetek milyen személyes viszony alakult ki? Kíváncsi páncsi. Péterrel egy nagyon jó kapcsolatom van. Már a Megasztár idejében is eléggé összefonódtunk. Gábort azt külön meg kellett fejtenem. Ő egy nagyon magának való ember, de egy nagyon szeretetre méltó. Közvetlen, igazi macis, jó szakember, és ez nagyon-nagyon sokat segített, hogy végig ott volt, és mondta, hogy hú, gyerekek, ezt még bele kéne tenni. Nekem van egy ilyen elképzelésem, és mindig meghallgattuk, megbeszéltük, átbeszéltük a dolgokat, és ez alapján sikerült jól megcsinálni egy-egy dal. Nekem tényleg nagyon izgalmas volt, mert nem tudtam azt, hogy készülnek el dalok. Például, hogy hogyan állítasz össze, nagyon érdekes szemmel figyeltem azt, hogy hogyan is állítasz össze egy zenét. Tehát egy kész zenét, ami nagyon-nagyon figyelemmel kísértem, és azt mondtam, hogy én csak ennyi. Mennyire vagy elégedett a lemezzel? Többször volt úgy, hogy nem voltam megelégedve saját magam, és azért többször azt mondtam, hogy úgy gyerekek, énekeljük fel, mert ettől még van jobb. A lemez, az, én úgy gondolom, hogy nekem tetszik, és inkább ezt az emberekre bízom rá, hogy tetszik-e vagy sem. Egy sima és egy fordított a címe. Vannak saját és vannak Presser feldolgozások. A Presser feldolgozások, tehát azok a dalok is tudatosan voltak kiválasztva, tehát nekem megfelelően. Szerencsét találj már rá, itt kocolgos lépősvények mentén, én már mindent lett egy új Presser nóta is erre a lemezre, és ezt létszeres mondd a te fordításod, ez hogy történt, mert én csak arra emlékszem, hogy a két alkotó, tehát Presser Gábor és Olá Ibolya között én magyar tolmácsként működtem közre. Volt bennem félelem Gáborral szemben. Nem mertem megkérni, hogy írjon egy dal, de ő is olyan, amennyire én megismertem, egy nagyon, most fogja a fülét, egy nagyon makacs ember, kitart a dolgai mellett, és ezért nem igazán mertem felhívni és megkérdezni, de aztán azt mondta, hogy egyetlen a franc vinné el. Felhívom. Ezt pont te mondtad? Igen. Nem én mondtam véletlenül? Jó, Novák is mondta, hogy fel kéne hívnod Gábort. Ó, nem merem. Szóval egy idő után rájöttem, hogy tényleg fel kéne hívni, és meg fogom kérni, hogy írjon nekem egy dalt, és azt mondta, hogy örömmel. Mondd, hogy a lányod vagyok, varázsolj meg, szőke akarok.
nagyon sokoldalú vagyok, tehát a természetem nem egy egyszerű, nem vagyok egy egyszerű ember, kissé nyers a modorom, de meg lehet velem találni azt a hangsúlyt, hogy na, érted, tudod?